most már többször elhangzott itt tesztelés témakört, hogy a szakmai vonalról és a tesztelésből jössz, tehát elég jól átlátod ezt az egész területet. Hogyan valósul ez meg ebben a rendszerben, ezen a platformon? Amikor mi fölveszünk például egy fejlesztő kollégát, ugye most már a tesztelés nagy része agilis csapatokban történik, tehát nem egy külön dedikált tesztcsapatban, 90%-ban a fejlesztők tesztelnek. Tehát amikor kérdezted, hogy hány fejlesztő dolgozik a cégnél, fejlesztő, tesztelő már szinte ugyanaz. Tehát arra gondoltam, hogy azt szoktuk mondani egy új kollégának, amikor belép hozzánk, hogy arra készül, hogy a munkaideje 40-45%-ában ő product kódot fog írni, 30-35%-ban csinál valamit, ami biztosítja, hogy az jó, nevezzük tesztelésnek, és mondjuk 10-15% adó van, mindig meetingek, QM, ez az. És ez nagyon ijesztőnek tűnik elsőre talán, de az a tapasztalatunk, ezt nagyon meg lehet szokni. És olyan emberek, akik elsőre ezek a processz tesztelés, az kicsit ágáltak is, de aztán elmennek esetleg egy másik környezetbe, és mondják, hogy hát nálunk legalább rend volt, lehetett tudni, hogy mi az, ami működik, mi az, ami nem, ami nyilván ez soha nem fekete-fehér. De szóval ez egy ilyen hitet szeretnék adni, hogy a minőségi szoftverfejlesztés, aminek rengeteg ilyen vonzata van, azt ugyanúgy meg lehet szeretni, mert a tesztkódírás, vagy az igényes teszteken való gondolkodás is egy intellektuális munka tud lenni. Hát ezeknek a teszteknek azért a 90% az nem manuális nyomogatás, hanem egy igényesen kitalálni, hogy mi a legnagyobb rizikó, mi az, amit lefedjünk tesztekkel, és a tesztkódokra vonatkozó kódminőségi követelmények, azok, ha jól tudom, egy az egyben megegyeznek a product kódra vonatkozó. Ugyanúgy reviewzni kell őket, a code review például egy kötelező eleme, ami fejlesztésünknek addig nem lehet egyetlen change set-et se leadni, még legalább egy ember, de van, amikor még 2, azt meg ne reviewzná, az is egy tesztszint. Tehát ez egy ilyen, azt merem mondani, amennyire rálátok a magyar piacra, hogy ez messze az átlag fölött van, így tesztelés vagy a minőséghez való hozzáállás tekintetében 13-14 tesztszint, mire egy change set bekerül egyáltalán a termékbe. Most már pontos számot nem tudok, kicsit távolabb kerültem ettől a projektől, de nagyságrendileg 4 millióra tippelem, hogy hány unit teszt van a platform szoftver lehet.